Sziasztok, én Rozina vagyok, és már itt is vagyunk a Schweppes Mixology Tour második részével. Keressük nagy erőkkel az ország és az év legeslegjobb Schweppes koktélját. Imádtam az előző gasztrokalandot, és most is ellátogattam egy csodálatos helyre, egy csodálatos bartenderhez, és hívtam magam mellé egy elképesztő fiatalembert, fantasztikus karrierrel, aki már itt is van, Demeter Ricsi. Hello, Zina. Hello. Gyere, kóstoljunk koktélt, gyere! Yeah. Egy jó sztéket itt most bevágni. Sztékezünk egyet? Hát itt Olyan brisket, gyomorral. Megjöttünk, Armand. Sziasztok! Szia! Ajándékot is kaptam ezek szerint. Ajándékot is kaptál, bizony. Tudod, hogy a Ricsi hozott neked egy meglepetés összetevőt? Most már tudom, igen. El is árulom, hogy mi az, vagy megnézed inkább? Megnézzük, igen. Rozmarin. Megoldjuk, jó lesz. Passzolni Finom fog? lesz, passzolni fog, megoldjuk. Szia, Ricsi! Az előző részben képzeld el, hogy a Hubinál jártunk, ahol ebből a Pink Tonicból készítettek egy elképesztően szuper koktélt. Nyilván az indián az szenzációs, de hogy azt ismerik az emberek főleg, de szerintem ez is egy iszonyatosan szuper ital. És gondoltam, hogy ezzel frissítsük magunkat duma közben. Nekem ez az egyik kedvencem a Schweppes italok közül, úgyhogy nagyon jó választás, hogy pont ezzel kezdem, mert... Tényleg? Mi az, ami megfog benne? Én nagyon szeretem azt, hogy ennyire frissítő és ennyire izgalmas, picit citrusos, igen, de nem ilyen tömény az íze, úgyhogy számomra ez nagyon jó, mikor egy rohanós napon van, és akkor valami kis frissítő italt magamhoz venni, akkor mindenképp ehhez nyúlok. Iszonyatosan izgulok, hogy fog ízleni Armandkor. Armand helyett is izgulok. Nagyon kíváncsi vagyok, tényleg. Jaj, nagyon szépen köszönjük, Armand. Nagyon jól néz ki. Csoda szép. Igen. Én Mexikó partjaira repültem, de tényleg, és én imádom azokat a koktélokat, amik, hogy mondjam, tehát, ahol az alapanyagok segítik egymást, és hogy ugyanúgy kihozzák egymást, nem elnyomják egymást, és itt tök jól játszik a füstösség, a rozmaringosság, és hát az indián tonik. Nagyon karakteres. Én robogok is tovább kóstolni. Ha van ötletetek, hogy hova megyünk a következő részben, akkor tippeljétek meg.